Nincs rá sémám, elkezdek pörögni a baj körül, a gond körül. Igazából a baj az még nem baj. Önmagában még a baj nem gond. A bajból akkor lesz gond, ez a különbség a kettő közt, ha állandósul. Mivel állandósul? Ha nincs rá megoldás, nincs rá séma. Jó, nincs séma. Nincs minta. Mihez kezdek? Nekiállok agyalni, gondolkodni. És egy bajból lesz még nagyobb baj. Ismerős ez, amikor a bolhából elefántot csinál valaki. Oké? Az könnyebb, mint elefántból bolhát, de arra is van megoldás. Jó? Ez a bajkodás magyarul. Amikor van egy baj, amin ha van mintám, azonnal túllépnék egyébként, észre se venném. Jó? Elment a busz, nem baj, fölülök a következőre. Érted? De ha erre nincs mintát, hogy a következő buszra kéne fölülni, akkor gondba leszel. Mert nem jutsz haza. És akkor nekiállsz gondolkodni. És a gondolkodással az a baj, hogy nem más, mint sémakeresés, és annak a kétségbeesésnek a tudatosítása, hogy nincs rá sémám. És amikor gondolkodsz, figyeld meg magadat. Ez lenne egyébként a kognitív terápia pszichológiában. Fogd magadat, és kezdj el minden egyes gondolatot megvizsgálni, megfogalmazni, és ha nincs rá sémád, akkor nézz utána a Google-in. Vagy kérdezd meg valakit. Mert ez a megoldás. Jó? Akármilyen furcsa, most mondok valamit, nincs bajom a Google-val. Meg a Yahoo-val, meg a hasonló ilyen keresőkkel. Miért? Mert részei az emberi tudatosodás folyamatának. És ez egy egyszerű dolog, nem tudom, értitek-e. És gondoltál már valaha így a Google-ra? Mi más lenne, mint egy óriási könyvtár? Ki az, aki szeret könyvtárba járni? Na, tök jó. Jól érzed magad a könyvtárba? Szoktad ott érezni a rezgéseket? Mire való a könyvtár? Arra, hogy ne kelljen gondolkodnod. Jó esetben. Néha valakinek az munkahely, de az is jó hely, mert miért ne? Minden olyan dolog, ami segít a gondolkodáson túllépni, magyarul nem gondot csinálni, hanem tanulni, sémákat gyűjteni, az valahol a fejlődés része. Jó? De ha tanulsz, az a folyamat önmagában még csak annyi, hogy ad egy új sémát. Ad egy új mintát, egy tant. Így írom, hogy tankövető. Jó? Tehát az elménk ezen része, a tanulás is, a tankövetés, akkor leszel tankövető, ha megtanulod a tant. A tant pedig nem más, mint minták gyűjteménye. Az összes vallás is az. Tehát a vallás ezért appellál a hitre. Nem a tudatosságra és a tudásra, hanem a hitre. Jó? És a tankövető, tehát hogy te tanult ember vagy, az még nem fogja hozni magával, hogy tudatos ember is lennél. Értem? Az csak azt jelenti, hogy okos ember leszel, mert van sok mintád. És például a professzorok azért mennek el általában egy ilyen felhőbe, mondom én így divatosan, tehát azért lesznek egyre kevésbé praktikusak, mert annyira sok a sémájuk, meg a tan a fejükbe, hogyha kérdezel tőlük valamit, vagy megkéred, hogy főzzön egy kávét, akkor odaáll a konyhába, és egy órát gondolkodik, hogy akkor most hogy is kell kávét főzni. Nem tudom, hogy érted-e. Mert annyira sok tan van a fejébe, hogy neki azt előbb végig kell ám futtatni, mire eldönti, hogy jaj, ez automata, és csak meg kell nyomni. Értitek? Minél több a tan egy emberben, minél több a minta, annál jobban be tud lassulni. Két dolog lassítja be az embereket, a túl sok séma, és a séma vagy tankövetés, illetve a tudat alattiba letárolt túl sok töltés, negatív töltés. Jó, ez a két dolog az, ami az emberek mentális működését belassítja. Tehát amikor túl sokat tanult valaki, az is veszélyes. Vagy amikor túl keveset, az is veszélyes. Jó? Mert ha már gyerekkorban reaktív elme nagyon tele van, és netán a tanulással összefüggő negatív töltésekkel is, akkor ő nem fog tudni tanulni. Tehát akkor ő azért lassul be, mert nem lesz elég sémája. A másiknak meg annyira sok a sémája, hogy mire azon végig jut, egy egyszerű kérdés is 2 nap alatt válaszol meg. Ismersz ilyen embert? Jó, adj egy pár hetet, végig gondolom.
Érted? Végig gondolom. És akkor az a sok-sok gondolat eltart. Jó? Tehát érthetők ezek, amiket mondom? Ez a két szint az, ahol itt már ugye gyerekkorban elfojtanak minket. Erről beszéltünk szünet előtt. Itt pedig ezen a két szinten mi magunkat sikeresen elbuktatjuk. Jó? És csak azért, mert a társadalom nem foglalkozik tudatos elmehasználattal. És ezt nem tanítja. Ha a gyerekekkel 7 éves kor után kéne igazából iskolába vinni őket, tehát 8 éves kortól mondjuk, mert az első 7 éves kor, ilyen 7 éves ciklusok vannak az ember életében, az első 7 éves ciklus az önmagával és a világgal való kapcsolatáról kéne, hogy szóljon, az egy játékos folyamat kéne legyen, lásd Montessori, ahol marad egy 7 évig oviba akár, tehát 7 éves koráig oviba, és játékosan tapasztal. Az a lényeg, hogy tapasztaljon minél többféle anyagot, dolgot meg, és utána kezdeni el a tudatos elmébe ugye föltölteni a tanokat. De ott is az első az kellene legyen, hogy tanuljon meg úgy játszani, hogy maga a tanulás is egy játék legyen. Ha így megtanítanánk a gyerekeket, meg a reaktív elméjüket kitisztítanánk, mert azt is gyerekeknél játékosan ki lehet tisztítani, akkor az IQ-ja az emberiségnek bőven 200 fölött lehetne. Bőven 200 fölött. Ez képest a 120 fölött már ünneplik. Nem tudom, hogy tudjátok-e. Sőt, levitték az átlag IQ-t, hallottatok erről? Pár éve, mert úgy volt, hogy 100 és 120 közt volt a normális, most már 90 fölött azt mondják, hogy... Most épp arról van szó, hogy 80 fölött azért az már nem olyan vészes. Tehát ennyit, amikor nem látók vezetik a világot. Nem tudatos emberek vezetik a világot. Érted? Lefele megyünk. Nem baj, ez egy ilyen dolog. Hát vaskor van. Jó, a következő pedig a kreatív elme. Kreatív. Ő az álmok világa, jó? A fantázia. Magyarul képzeletvilága. Ahol megint csak elmondhatnám, hogy sematikus. Sematikus. Gondold végig, hogy le tudsz-e rajzolni olyan állatot, ami nem létezik. Dehogy nem tudsz. Én ne tudnál erről. Elengeded a fantáziádat, le tudsz rajzolni. Nem? Ki az, aki úgy érzi, hogy le tud rajzolni olyan állatot, ami nem létezik? Nagyszerű. És honnan fogod fölismerni, hogy az egy állat? Figyelj! Tök jó, hogy rajzolsz egy vagy egy olyan nem létező lényt, ami nincs a Földön, de tudod, hogy állat. Lerajzolod, de honnan tudod, hogy ez egy állat? Hát mert lesz lába, törzse, feje, füle, akármilyen. Valami, ami állatra utal. És az mi az, ami benne állatra fog utalni? Egy séma, egy minta. Úgyhogy lehetsz akármilyen fantasztikus ember, akármilyen jó fantáziával megáldva, még a kreatív elméd is, ha tetszik, ha nem, sémákkal dolgozik. Tovább megy. Most bizonyították egy egyetemi kutatás révén, hogyha elképzelsz arcokat, vagy álmodban látsz arcokat, azokat se tudod teljesen új arcokként létrehozni. Tehát már valahol találkoztál vele, láttad a metróba, hogy átrahontál az aluljáron. Ilyen szinten séma követő és sémáktól függő még az álomvilágunk is. Döbbenet? Döbbenet hát. Miért érdekes ez? Mert nagyon keményen meghatározó, és megadja még a képzeletünknek is a határokat. És itt a képzelet szónál egy picit megállok megint. Mit jelent ez a képzelet szó? Imagináció. Ismerős ez a kifejezés? Mert lehet, hogy meditációban ilyennel már foglalkoztatok. Agykontrollt csinált valaki? Ugye ott az imagináció, az fontos szerephez jut. Amikor ide eljutsz, akkor vagy alfába. Jó? Ide írhatom, hogy ez az alfa. Ismerős így? Ez meg a béta. Bétába, amikor ugye agyalunk.
Képzelet. Mit jelent ez a szó? Kép és a zel, meg a folyamat, hogy létrehozod. Tehát kép létrehozása, azt jelenti a képzelet. És miért fontos ezt használni? Mint az emberi faj egóban, tehát az anyagban legmagasabb szintű működése. Tehát ismétlem, az emberi faj az egójában legmagasabb működése, amikor használja tudatosan a képzeletet. Amikor, figyeld meg, tervezel, elmélkedsz, akkor is használod, igaz? Képeket hozol létre. Miért fontos ez? Ez még nem teremtés. Azért is beszélek erről, hogy ezt sokan összekeverik. És fontos, hogy ezt tisztázzuk, mert a teremtés azonnal beindul az életedbe, ha ezt megérted ezeket a mechanizmusokat, és majd mindjárt elrakjuk a táblázatba, egyébként megígérem a teremtést is. Azért, mert amiről van képed, az a te tulajdonod, az a kép, amit megterveztél, megálmodtál, összeraktad, és azt mondhatjuk, hogy ha van olyan képed, akkor te képes vagy. Ismerős ez a kifejezés, hogy képes valamire? Mire vagy képes? Mire lehetsz képes? Így van. Amiről te magad összeraktál egy képet. Érted? És az fontos, hogy az a te képed, azt te raktad össze ide bent. Jó? Ez majd a teremtés miatt fontos. A harmadik szemes jövő hónapban, amit tartunk, harmadik szemes, ott konkrét gyakorlatok, 2 gyakorlat is lesz erre. Jó? Hogy ezeket hogy tudunk teremteni, mert az már a teremtés kategóriája lesz, de ahhoz kell még egy kicsit gyakorolni majd a csendet, ami nem más, mint az elme fölötti uralom. A képesség azt jelenti, hogy én magam el tudom képzelni magamat abban a helyzetben. Én magam el tudom képzelni magamat, hogy arra képes vagyok, hogy azt meg tudom csinálni. És ha megnézed, hogy ez hogy áll föl, először is létrejön bennem egy vágy, mert már ismerem az anyagot, ismerem a testemet annyira, hogy hogy meg tudom ezt csinálni a testemmel, létrejön bennem a vágy, mert a testismeret már fölépült valamennyire, akkor van rá egy vágyam, a vágyamat bevállalom, azt szerint az érzelmeimet, kommunikációmat és az elmémet is elkezdem használni, és konkrétan elképzelem, hogy azt, ami a vágyam, megvalósítom. Jó, és itt még csak odáig jutok el ezzel, hogy képessé válok azt létrehozni. De addig, hogy odáig eljutottam, még az akaratot is beletettem. Volt egy döntésem is abban, hogy ezt meg akarom csinálni. Értitek a mechanizmust? És itt több olyan pont van, ahol az emberek elakadnak. Ezért nem olyan az életük, hogy egyáltalán, hogy el tudnák képzelni másnak az életüket, inkább így mondom. Tehát így beszélgetek néha ilyen egyszerű emberekkel, és ledöbbenek, hogy egyébként okos és felsőfokú diplomával rendelkező emberek nem tudják elképzelni a maguk helyzetét a máshogy. Döbbenet. Nem tudják, mi az, hogy a vágyaikat bevállalni. Amíg nem vállalod be a vágyadat, nem akarod, addig nem tudod elképzelni. És az emberek többségén azt látom, hogy idáig nem jutnak el, hogy még a vágyaikat, nem tudom, ismertek olyan ember, aki azt se tudja, hogy minek van itt. És nagyon sok fiatal van, egyre több fiatal van ilyen, akinek ráadásul egy nagy probléma, hogy vannak olyan fiatalok, képzeljétek el, hogy nem tudnak elképzelni se semmit. Tehát nem tudnak képeket az elméjükben fölépíteni. Őket úgy hívják, hogy afantáziás, vagy afantázia. Ez egy betegség egyébként, pszichológiailag, ha figyeljük. És egyre többen vannak a fiatalok, az afantáziás fiatalok, hogy gyerekkorban odaültetik a tévé elé, megy a rajzfilm, aztán legalább csendben van a gyerek. El van egész nap. Ez nagy hiba. 5-6 éves korig nem szabadna tévé elé ültetni őket. Sőt, minimális képi anyaggal dolgozni. Dolgozzon, tudniillik, belső képi anyaggal. Tudod miért? Mert a gyereknek még működik a harmadik szemes működése. Úgy működik, ahogy mondtam, hogy extraszenzet is, ugye látják a szellemvilágot, kollektív tudathoz hozzáférnek.
Ha egy kisgyereknek elmeséled az erdőt, meg elmeséled a nyuszikát, meg a rókakomát, mindent tudja képzelni. Honnan tudja elképzelni szerinted? Ha még nem látod oda, és még csak nem is mutattad meg képeskönyvesen, honnan fogja elképzelni? Az emberek azt hiszik, hogy meg kell nekik mutatni. Hát nem. Vajon honnan tudják elképzelni? Gondolkodtál ezen? Bizony, a kollektív tudatból. Amikor aurát látnak, az is ugyanaz, akkor is hozzáférnek a kollektív tudathoz. Tudod? Amikor a szellemvilággal kapcsolódnak, ugyanaz a tudatszint, hozzáférnek a kollektív tudathoz. És az a gyermek, amelyik hozzáfér a kollektív tudathoz, annak nem mesekönyv kell. Mert akkor el fogja felejteni, meg el fogja hanyagolni ezt a képességét. Minden ember látónak születik. Minden ember úgy születik, hogy az extra és a suprasens képességeket használja, és az legyen része az életének. De ezt kineveljük belőlük. Oda rakjuk a mesekönyvet meg a tévét. Az iskolának is így kéne, meg az óvodának működni. Jó? Ők el tudják képzelni, miért? Mert millió és millió éve itt vannak, és nagyon sok mindent megéltek már. Nagyon sokat láttak, tapasztaltak. És ez a tudás ott van most is, és ott van benned is most is. Ha a gyerekkorodban képes voltál rá, hidd el, most is ott van. Jó? Megyek tovább. Itt húztam egy vonalat. Ezt sokan szeretik úgy hívni, hogy fátyol. Maja fátyla esetleg ismerős így? Jó? Akkor azt odaírom, hogy maja fátyla, jó? Mi egyébként azt mondjuk, hogy a vonal alatt van a durva anyagi, a vonal fölött pedig a finom anyag. Jó? Itt is anyag van, a vonal fölött. Jó? Itt jön először is a szellem. Jó? Aminek ugyanúgy 3 tudatszintje lesz. És a szellemet hívjuk ugye spirit vagy spirituálisnak, de egyébként a parapszichológia kauzálisnak szereti nevezni, kauzális, ami magyarul okozó. Jó? De ő a fénytest is. Fénytest, ideírom ezt is, jó? És akkor itt már is tisztázzuk, hogy a szellem az nem lehet a lélek. Jó? Erről már beszéltünk. Az első és legfontosabb tudatszintje, ami minden ember számára megtapasztalható bármikor és instant, az a belső csend. Belső csend, így hívjuk, hogy belső csend. Magyarul elme csendje, jó? Mondom így is, hogy elme. Megpróbálok szépen írni, mert nem fognak szólni. Elme csendje. Ezt a régi magyarban úgy hívták, hogy Seol. Jó? Például még a Bibliában is megtalálható ez a szó, ez a Seol. Vagy Nirvána, Bardó, egyebek, ezek a keleti kifejezések talán ismerősök. Jó? Mi általában belső csendnek, vagy elme csendnek hívjuk. Mi is az elme csendje? Mi az elme csendje? Amikor nincs benne kép, ugye, az a kreatív elme, nincs benne kép, nincs benne gondolat, és a tudat alatti kikapcsol. Jó? Tehát amikor az elméd, mondjuk így, hogy standby-ba van. Ismerős? Pirosan világít. Standby-ba van az elméd, nem fut benne semmi. Se kép, se hang. Jó? Ez a belső csend, ez az elme csendje. Jó? Ez a Seol, vagy Nirvána. Ilyenkor persze mi történik? Ha az elméd lecsendesedik, a lélekben vajon mi lehet? Mit mondtam a lélekről? Azt mondtam, hogy automatikus következmény az elme működésből származik. Emlékeztek erre? Na most mi van az elméd lecsendesítve? Mi lesz a lelkedben? Békesség, úgy hívjuk. Az a békesség. Ez a békesség definíciója nem más, mint a lélek kiüresedett állapota. A lelked, tehát lecsendesíted, akkor békesség van benned. Jó? A testben pedig vajon mi lehet? Nyugalom. Nagyon jó. Oké, ezeket itt föl is írom. Milyen színnel írom? Zölddel. Jó, tehát
Ideális esetben, ide írom a végére, a testben nyugalom van. Jó, nyugalom. A lélekben békesség. Majd ide még írunk közben még dolgokat. Az elmében pedig a csend van. Jó? Ez a természetes állapota az embernek. Hangsúlyozom, jó? Tehát ez a természetes állapota az embernek. Ezt itt kihúzom, mert majd még ide fogunk fölírni dolgokat. A testedben nyugalom, lazaság, a lelkedben békesség, az elmédben meg csend. Jó? Ez a belső csend, és azt szoktuk mondani, hogy a elméjét uraló ember elméje csendben van. Tehát az elméjét uraló ember elméje csendben van. Gondolatok, szavak, képek nélküli állapotban, standby állapotban. És ha kell valamire használnom, akkor majd azt megfogalmazásra, tudatosításra használom, esetleg elmélkedek, tervezek, értelmezek, vagy éppen elképzelek dolgokat, a képességeimet fejlesztem. Hiszen amire van képem, amit el tudok magamról képzelni, arra képes vagyok. Jó, ott van a magyar nyelvben a folyamat? Nagyon is ott van. Jó, a belső csend, illetve az elme fölötti hatalom mértéke talán az, vagy úgy lehet mérni, hogy mennyi az csendben eltöltött időd hossza. Minél több időt tudsz az elme csendjében eltölteni, akár tudatos tevékenységek közben, annál inkább uralod az elmédet. Hiszen miről fog az elméd gondolkodni? A bajokról. Ki az, aki már megfigyelte a gondolatait? Ki az, aki szokta? Na és miről szokott gondolkodni az elméd? A megoldatlan dolgokról, igaz? Szorongások, félelmek, múltbeli kudarcok, megoldatlan dolgok, jövőben való félelmek, igaz? Szokott ilyenen agyalni? A jelen pillanaton szoktál agyalni? Azon nem. Azt megéled. Az itt és most az van. Úgy képzeljétek el, hogy én nem tudom, ki volt erre képes, de összeszámolták, hogy egy nap egy ember több százezer, sőt, vannak, akik minél intellektuálisabb, akár több millió gondolat fut át az agyon. Aminek a 80%-a a múlttal foglalkozik. A múlttal. Tudsz azon változtatni? Mégis agyalnak rajta. Na és a jövőn tudsz? Mert a maradék 20%-nak 12%-a az elmegy a jövőre. És csak pár százalék marad a jelenbe. Ki lehet számolni, nem sok. A jövőn tudsz változtatni? Na érdemes rajta agyalni? Nem, de mégis agyalunk rajta. Értitek? Miért? Mert már előre be akarjuk magunkat biztosítani, mivel? Sémákkal. Ha a múltban valami nem sikerült, és még mindig nincs rá sémánk, figyeld meg ezentúl, hogy mi az, amilyen negatív gondolatok például benned följönnek. Kíváncsi vagyok, és legyél te is egy kicsit kíváncsi, szállj rá egyszer egy napot, hogy figyeled és lejegyzeteled, amikor észreveszel gondolatokat. És figyeld meg a negatívakat. Ki az, aki szokott negatívat gondolni? Csak úgy magától jön. Észrevettétek? És megfigyelted, hogy azok a negatív gondolatok miből indulnak ki? Olyan múltbeli traumákból, amire még mindig nincs sémád. Érthető? Még egyszer mondom. Minden negatív gondolat olyan múltbeli traumából indul ki, kudarcból, amire a mai napig nincs megoldásod. Jó? A negatív gondolatok egy része ráadásul minősít téged. Ó, én ahhoz hülye vagyok. Ó, én ez gyenge vagyok. Ehhez kevéske vagyok. Nincs pénzem, nem vagyok rá képes. Ismerős? Mit mondtunk? Hogy lehet ezt túllépni vajon? Hát először is, hogy képessé teszed magad.
Kin múlik, hogy képes legyél rá. Rajtad. Jó, tehát nagyon fontos, hogy az ember merjen fölépíteni magáról egy másfajta képet. Önmagáról először, saját magában. Ami nem negatív. Oké? A másik dolog pedig, ha jön egy negatív gondolat, azonnal írd felül kétszer is. Mivel? A pozitívval, ellentettjével. Konkrétan az ellentettjével. És merd azt elképzelni. És itt ezen nagy hangsúly van. Sokan mondják, hogy elmentek ők az agykontrollra, de nem működik. Ott miért nem működött? Mit mondtak ott? Emlékeztek? Mit kell csinálni a negatív gondolattal? Na jó, mi történik, ha itt van egy negatív gondolat, én azt törlöm. Mi fog oda jönni a helyére? Ahol gondolod te? Jön a következő negatív gondolat. Figyeljétek, egy rendszeren belül, fizika, egy rendszeren belül minden töltésnek van helye. Oké, és vagy pozitív, vagy negatív. Ha én kiveszek egy negatívat, oda egy másik negatív jön. Nem tudom, értitek-e? Sosem lesz vége. Ki az, aki volt agykontrollom? És van még mindig negatív gondolatod. Vajon miért? Mert nem törölni kell, értsétek meg, hanem két pozitív ellentettjét kell azonnal berakni. De ez egy faramuci dolog, mert hiába mondogatod a pozitív ellentettjét, attól még nem fog megváltozni. Nem tudom, érted-e? Akkor fog megváltozni, ha azt a pozitívot, amit oda teszel a negatív gondolat helyére, azt el is képzeled magadról. Érted? Azt el is képzeled magadról. Ott megállsz egy picit. Jaj, de buta vagyok. Fú, de bölcs vagyok. Olyan bölcs vagyok, és közben elképzeled. Akkor van értelme. Értem? Mert ha csak úgy elhadarom a két pozitív ellentetjét, nem fog történni semmi. Az fog téged megváltoztatni, hogy el is képzeled. És elfogadod magadról. És még akkor is fog jönni az agyad. Ilyen hülyeséget. Te csak képzelődsz, nem veszed észre. Amikor ilyet mond az elméd, megint leblokkolja a képzeletet. Ez az egyik legveszélyesebb mechanizmusa az elmédnek egyébként, amikor azzal fog jönni, hogy csak képzelődsz. Volt már ilyened? Volt-e olyan, hogy jött egy intuíció, megérzés, elképzelted, és mindjárt jött az elme, hogy ma megint képzelődsz. És idővel meg kiderül, hogy basszus, tényleg úgy lett volna. Az kellett volna a helyes döntés. Volt már ilyened? Hölgyek, nektek általában jobban működik. Ott például tetten érheted ezt a folyamatot. Ha nem használod a képzeletet arra, hogy önmagadat képessé tedd, akkor semmi nem fog segíteni. Oké? És megyek tovább. Az egy dolog, hogy az egyén szintjén így működik. De a társadalom szintjén is. Ha egy társadalom képtelen, nincs képe arról, hogy egészségesebb legyen, bőségben éljen, önellátó tudjon lenni, független tudjon lenni és gyarapodni, akkor nem fog. Ha egy társadalomban a többség azzal van elfoglalva, hogy milyen szar minden, akkor mi van az ő képzeletükben? Ezzel kezdődik és arra végződik, igen. Értitek ezt a mechanizmust? Ne szidjátok a világot, tudatlanok. Még csak nem is az ő hibájuk, mert nekik ez a mintájuk. Bocsi, én ezt a sémát kaptam. Jó? Meg kell tanulnod először a te életeden, hogy ez hogy működik. Ez tulajdonképpen a kognitív terápia. Akármilyen furcsa pszichológiában. Persze nem ők találták ki, hanem parapszichológusok, de ez egy más kérdés. Ha a kognitív terápia... Igen, például Jung, amikor leírja. Nem tudom, ki az, aki tanulmányozott Jungot. Jung egy hihetetlen spirituális ember volt. Magas szinten. És ha megnézed a Vörös Könyv című egyébként posztumusz kiadást, ott például csupa ilyen dolgokról beszél. Csupa ilyen dolgokról beszél. Tehát már Jung, meg az ő mestere Freud, ezekkel nagyon tisztában volt. Tehát a pszichológia őskorában ezek természetes dolgok voltak. És ez szerint próbáltak segíteni az embereken. Tehát ez a belső csend, amikor lecsendesíted az elmédet, ez fogja
azt mutatni, hogy mennyire uralod az elmédet. Két út van. Vagy tanulok, és tanulok, és tanulok, és tanulok, ilyen professzorosan, és nagyon sokat fogok tudni, és az elmém csak azt fogja gondolni, és sokat meditálok, vagy a másik út, az, hogy lecsendesítem az elmét, és csendben tartom. Ez a két út van. A nyugati út általában, az, hogy turbózok, tanulok, meditálok, elmegyek előadásról előadásra is. Még mindig megyek, már a 20. mesternél tartok. A keleti út pedig az, hogy leülök, kikapcsolom az elmét, és rábízom magam például az intuícióra. Erről mind lesz szó, és holnap gyakorlat is. Vajon melyik út a hatékonyabb? Melyik, amit tud eredményt fölmutatni? Egyet elárulok neked. Ha nagyon-nagyon-nagyon sokat tanulsz, eljutsz oda, hogy rájössz, hogy csak a belső csend a megoldás. Én egész kiskortól kezdve tanultam, kiolvastam pár könyvtárat, még kaptam ilyen pecstet is, hogy a leányregények híján minden könyvet elolvasott. De nem vicc, pécsi gyerekkönyvtár. Voltam 12-3 éves. Akkor onnantól már mentem a megyei könyvtárba, meg egyetemi könyvtárba, ott akkor meg volt még egy-két új könyv. Tehát ez mondjuk segít abban, hogy megismerd a világot. Megismer más emberek sémáit. De önmagában ez nem fog abban segíteni, hogy te önmagadat megismerd. Érthető? Abban nem fog segíteni. Abban csak a csend. Mert amikor a belső csendet megéled, ezen a fácslon túllépsz. Igen, ez a jó hír. Túl lehet lépni a maja fácslán. El lehet húzni, mögé lehet nézni, sőt, be lehet menni. Oké? Ez az igazi jó hír. És azzal kezdődik, hogy mennyire tudod az elmét csendben tartani. Mennyire tudod az elmét tartani csendben. Itt még egy adalék. A modern tudomány az elmúlt 10 évben, 15-ben egy prof. Klein György vezetésével fölismerte, hogy az agy neuropeptideken működik. Tehát neuropeptidek vezérlik az agyi működésedet, kimondottan, figyelj, a gondolati világodat is. A neuropeptideket a szívizomzat termeli meg, a szíved, az bekerül a véráramba, bejut az agyba, azok a bizonyos neuropeptidek pedig az agyban a neuroreceptorokat fogják működtetni. Például leülünk, élvezzük, vagy menekülünk, meg hasonló funkciók is ebbe tartoznak, de az összes biokémiád is, meg minden biológiai funkciód is túl azon, hogy milyen jellegű lesz a gondolatvilágod. Zárkózott, nyitott, vagy adott esetben humán reál, és még mehetnék tovább. Ez a neuropeptid vezérlés olyannyira meghatározó, és annyira szépen le van vezetve, és most már ott tart a tudomány, hogy gyógyítani tud vele, tehát a neuroreceptorokat lehet vele szabályozni ma már, mellékhatások nélkül egyébként. Ez egy annyira döbbenetes fölismerés, hogy bizonyítja a tudomány, hogy az agyad is és a gondolkodásod is anyag. Igen, jól hallottad. Tehát a gondolati világod, sőt a képzeleti világod is, annak a teljes mechanizmusát anyag vezérli. Kis rövid fehérje ez az egész. Minden neuropeptid nagyon rövid fehérje lánc. Még az elmédben folyó folyamatok is anyagiak. És tudjátok, hogy mi a neuropeptid kezelés mellékhatása? Amikor egyensúlyba hozzák neuropeptidekkel a neuroreceptorokat, akkor az ember azt tapasztalja, hiába nem gyakorolt előtte soha, hogy az elméje csendben van. És csak ücsörög és élvezi. Mint amikor majd itt a meditációban délután kikapcsoljuk az agyunkat,
Hát ezt a belső csendet élik meg. És én úgy kerültem oda ezekhez a kutatásokba, hogy én erről ugye tanítottam már 25 éve, meghívtak, hogy most van egy ilyen jelenség, hát ha én meg tudom magyarázni, mert a pszichológusok nem tudták. És ez egy nagyon izgalmas dolog, nagyon izgalmas terület. Bizonyítja, hogy a tested, a lelked és az elméd anyag. Ne legyen illúziód. A legnemesebb gondolataid is másnap a fajancba végzik. Vagy kiizzadod. Hát 24 óránként lecseréled őket, a hormonokat is, tehát azoknak a részecskéi is, tehát az érzelmeiddel ugyanez a helyzet, úgyhogy örülj, ha másnap is ugyanolyan szerelmes tudsz lenni, szoktam mondani. Újra le kell gyártani a hormonokat. De az ugye a gondolkodásodon fog múlni, tehát a neuropeptideken, és végeredményben a szíveden. Hányszor mondjuk, ami a szívünkön, az a szánkon. Meg az, hogy mi van a szívedbe. Hallgass a szívedre. Hányszor mondjuk ezeket a kifejezéseket? Vajon miért használja ezt a magyar annyit? Valahol tudták ezt az eleink. Döbbenetes, igaz? És a neuropeptidek is, meg a hormonok is a vérben közlekednek, az egy önálló szerv, ugye biztos tudod, hogy önálló szervrendszer, és a vér az, ami ezeket közvetít. Ezért mondják, hogy az élet a vérben van, a lélek a vérben van. Jó, izgalmas? És egyébként néhány vércseppel, megfelelő tudással, egy speciális mikroszkóp alatt az egész életedet elmeséli a hozzáértő. Hogy mikor voltak traumáid, milyen volt a gyerekkorod, milyen a gondolkodásod, milyen a lélekvilágod, milyen kórokozók vannak benned, és milyen betegségben, és egyébként mikor és miért fogsz elmenni. Tehát ilyen szinten lehet látni mindent a vérben. Anyag. Anyag. Jó? És ha az anyagon túl akarunk lépni, már pedig ott van mindenkiben az a képesség, hogy külső szemlélőként megfogalmazza, hogy mi történik az anyagban, a testben, a lélekben és az elmében, akkor bizony ez sejtető, hogy a legfőbb feladatunk, mint ember, micsoda? A külső szemlélőt megismerni, és ővele kapcsolódni, vele azonosulni. És ebbe a beugró a belső csend, az elme csendje. Az elme csendje. Mert abban a pillanatban, hogy az elmédet lecsendesítetted, a szellemmel azonosulsz. És itt fogok tovább menni a ebédszünet után, hogy megérts, hogy mi történik, ha lecsendesíted az elméd. Mivel állsz szembe, és mi ez a szellem, és ő mit akar megélni. A következő tudatszintek erről fognak szólni, és ami a legjobb az egészbe, hogy még élvezni is fogod. Jó, tartsunk egy ebédszünetet, jó, és hát 1 óra múlva kezdenénk, jó? 1 óra 5 perckor, jó?